Beköszöntött a tavasz, és bizony ez nem csak ránk van nagy hatással, hanem hát a kutyusainkra is. Szeretettel köszöntelek titeket a stúdióban, tavaszi hangulatban. Jessie is itt hát teljesen tavaszi, úgymond szedbe van öltöztetve. Igen. És amiért meghívtunk, az pedig hát számtalan olyan kérdés van, amely a kutyusokkal és a tavasszal kapcsolatos, hiszen hát ők is nem medveként, de mégis ott talán többet otthon ülő kutyusként vészelték át, vagy élték át a telet. Mire kell figyelni itt tavasszal, hogy minél zökkenőmentesebb legyen az átállás számukra is? Igen, köszönöm szépen a meghívást, és igen, ilyenkor az van, hogy télen általában mindenki bent van, kevesebbet mozognak a kutyusok, általában ugye nincsenek is tavaszi szedben, ahogy láthatjátok már, ugye Jessie is meg van itt nyírva, úgyhogy akkor kezdeném ezzel, hogy azért még nincsen nagyon meleg, úgyhogy ha az esti sétákra megyünk, akkor érdemes a kutyának azért a kis ruháját még magunkkal vinni, mert például ilyenkor azért nyírás után este még lehűl az idő, és könnyen megfázhatnak. Főleg ugye a benti kutyusok, ugye bent van egy megfelelő állandó hőmérséklet, és akkor ahogy kimennek a hűvösebb, nyírkosabb időbe, akkor könnyen megfázhatnak, illetve ugye ilyenkor télen, ahogy mondtad is, mindenki ugye bent van, és ott tölti az idejének a legtöbb részét, úgyhogy ahogy tavaszodik, mindenki kimegy a természetben, és élvezi a jó időt. Ilyenkor arra érdemes figyelni, hogy a kutyát felkészítsük arra, hogy ha mondjuk hosszabb túrákat, hosszabb sétákat tervezünk, akkor megfelelően esetleg bemelegíteni, vagy levezetni, fokozatosan beépíteni újra az életébe, hogyha télen nem mentünk annyit kirándulni, hogy hosszabb túrákat tervezünk vele, vagy hosszabb sétákat, illetve még érdemes ugye arra felkészülni, hogy ilyenkor nagyon sok mindenki kimegy ugye mindenféle állattal, természetben meg az állatok is előbújnak, úgyhogy sokkal jobban el tud terelődni a kutyánknak a figyelme, úgyhogy ne lepődjünk meg, hogyha minden szag jobban érdekli, mint télen. Úgyhogy erre is érdemes így felkészülni, hogy a pórázos séták könnyebben menjenek párgyakorlattal. Mi az, amire újra emlékeztetni kell őket? Mert hát mondjuk kimegyek a Margit szigetre, mondjuk Jessie nem tudom, hogy viselkedne, de lehet, hogy ahogy a gyerekeknek, nekik is meg kell mutatni újra bizonyos dolgokat. Amit esetleg így újra érdemes begyakorolni, ez nyilván attól függ, hogy mennyit mozogtunk télen ezekben a környezetekben, de az biztos, hogy én azt látom, hogy a tavasz beköszöntével mindenki így elkezd felpörögni, és a kutyák is elkezdenek felpörögni, és ettől nem szabad megijedni. Érdemes ilyenkor a mentális fárasztásra is ugyanúgy energiát fektetni, mert például, hogyha bepörögne a kutyusunk, akkor kérek tőle a mentális fárasztást, kérek mondjuk egy feladatot, egy kicsit belenyugszik a dolgokba, arra megdicsérem, pozitív megerősítése, és esetleg utána folytatom a sétát, vagy a sétába ezt így végig beiktatgatom, a kis engedelmes feladatokat, vagy szimatolós feladattal kezdem a sétát, és csak utána engedem. Ezzel egy picit így meg tudjuk őket fogni, hogy ne az legyen, hogy ahogy bepörögnek, így kitörnek a pórázon, és akkor ugye már rángatnak minket oda mindenféle szakhoz, hanem egy picit a nyugalmi állapotra visszaemlékeztetjük őket, és arra dicsérünk rá. Mit érdemes egy sétára magunkkal vinni, amely a kutyushoz tartozik? Ez attól függ, hogy milyen hosszú maga a séta, de az alapvető az oltási könyv, annak ugye kötelező nálunk lennie. Kutyától függően nyilván érdemes, hogyha olyan kutyusunk van esetleg egy problémásabb, akkor egy megfelelő szájkosarat. A megfelelő szájkosárról csak pár szót azért említenék, mert ugye tömegközlekedésen is kötelező a használata, viszont nem mindegy, hogy miért használunk, mert ahogy jön a jó idő, és már most meleg van, és egyre melegebb lesz, nagyon oda kell figyelni, hogy ne ezeket a lezáró szájkosarakat használjuk, mert abban nem tud rendesen lihegni a kutyus, úgyhogy ezt így fontos megemlítenem. Azon kívül mindig szoktam javasolni jutalomfalatot, az mindig legyen nálunk, mert bármikor kerülhetünk olyan helyzetbe, hogy a kutyánkat ki kell hívni egy adott szituációból, még hogyha tök jól tudja is a dolgokat, és arra nagyon meg kell dicsérnünk. Nyilván a kakizacsi, az alapvető, az elengedhetetlen, és kényelmes póráz, hám, nyakör, felszerelés, amit ugye a kutyusunk a legjobban szeret. Hogyha ugye hosszabb sétáról beszélünk, akkor oda érdemes nyilván vízzel felkészülni. Jessie, gyere vissza, ügyes vagy.
oda érdemes vízzel felkészülni, vagy hogyha nagyon hosszú túrára megyünk, akkor én mindig szoktam javasolni, hogy egy kis orvosi készlet azért legyen nálunk, felkészülve a legeslegrosszabb körülményekre is, úgyhogy így ezekkel érdemes készülni. Jessie már menne sétálni, de még egy-két kérdést felteszek. Itt a beszélgetés előtt mondtam, hogy mi is megörököltünk egy kutyus. Na most, akinek jön az első tavasz a kutyával, az tud-e segítséget kérni, mert hát nagyon sok minden van, amit most elmondtál. Igen, persze, nyugodtan tudnak tőlünk segítséget kérni. Egyébként rengeteg ingyenes programunk is van, mert én nagyon szeretem azt, hogy megfelelő helyről jó információval tudjuk edukálni az embereket, mert ugye aztán az interneten össze-vissza mindent tudnak olvasni, illetve ugye a házhoz is kijárunk, mert legtöbbször, hogyha otthon megoldjuk a problémákat, akkor utána sokkal könnyebb a kinti séta, és a legtöbb probléma általában az otthoni dolgokból fakad, illetve problémás kutyusokkal is foglalkozunk, úgyhogy persze nyugodtan kérjenek segítséget. Mi a helyzet akkor, hogyha el akarunk utazni? Mondjuk az első kérdésem az, hogyha vinnénk a kutyust, és mondjuk még nem ült autóba, vagy az hogy néz ki, illetve hogyha nem visszük, akkor hát kire jó, ha ott hagyjuk. Maradjon a házban, oda hívjunk valakit, esetleg vigyük át valamilyen baráthoz, hogyha nem tudjuk kutyapanzióba vinni. Kezdeném akkor az első felével. Igazából attól függ ez is, hogy országon belül vagy országon kívül utazunk a kutyával együtt. Jessica, maradj nyugton. Ülj le. Szuper. Ó, ügyes vagy, bocsánat. Szóval visszatérve arra, hogyha országon belül utazunk, akkor is érdemes, ahova megyünk, felkeresni ott helyi állatorvost. Én szeretek mindig a legrosszabbra felkészülni, és akkor nem ér meglepetés, úgyhogy az fontos, hogy legyen egy állatorvosi elérhetőségünk, hogyha bármi probléma van. Az autóba szoktatás, hogyha a kutya még nem ült autóba, vagy az általános az szokott lenni, hogy esetleg csak akkor ül autóba, amikor az állatorvoshoz kell menni, úgyhogy lesz egy negatív élménye az autózással. Ezeket mind-mind szépen meg lehet tanítani, és fel lehet fejleszteni a kutyával. Mindennek az az alapja, hogy egy játékos feladattá teszem az egészet, és pozitív megerősítéssel dolgozom. Ha még soha nem ült autóban, akkor érdemes az autón kívül kezdeni, hogy egyre közelebb esetleg etetem vagy jutalomfalat osztatom, főleg, hogyha egy félősebb kutyusról beszélünk, aki a motor hangjától megijedhet. Utána fontos megemlítenem a biztonságos szállítást, és akkor, hogyha már eljutottunk odáig, hogy biztonságosan tudjuk szállítani, beszáll a kocsiba, akkor érdemes először rövidebb, pozitív utakra, egy sétára, erdőbe, ilyesmi helyekre elvinni a kutyát, és utána szépen fokozatosan hozzászoktatni a hosszabb úthoz. Arra pedig úgy érdemes felkészülni, hogy szintén a kis orvosi csomagunkkal, hogyha bármi baj lenne, Jessie, maradj itt, légy szíves, ül, marad. Illetve arra fontos még figyelni, hogyha még a kutyus nem szokott hozzá a hosszabb utakhoz, érdemes többször megállni, és biztonságos felszereléssel kiszedni egy picit, szaglászon végezze el a dolgát, úgyhogy így ezeket tudom javasolni az utazáshoz. Érdemes ugye utána járni, hogy az adott szállodába mekkora testű kutyust fogadnak, illetve hogyan tudjuk otthagyni mondjuk a szállodába, vagy milyen programokra tudjuk magunkkal vinni a kutyusunkat. Szerencsére most már egyre több kutyás hely van, úgyhogy egyre több helyre vihetjük magunkkal a kutyánkat, ami egy nagyon szuper dolog. És akkor most áttérnék a második felére a kérdésednek, hogy mi van akkor, hogyha nem tudjuk magunkkal vinni. Nagyon sokféle opció létezik egyébként, ugye a kutyapanziótól elkezdve a szittereken keresztül, akár a családon belüli elhelyezés, bármi. Amit én nagyon szoktam javasolni, hogy érdemes inkább szakemberre bízni a dolgokat. Hiába tűnik elsőnek mondjuk könnyebb megoldásnak, hogy a családon belül helyezzük el, viszont hogyha bármi olyan probléma van, akkor egy szakember ugye szakszerűen fel tud lépni, illetve azonnal tud például így cselekedni. Nálunk is 0-24-es állatorvos van, hogyha ugye bármi történne, akkor azonnal tudjunk, illetve nyilván egy szakember hamarabb észreveszi a kutyának a jelzéseit, és hamarabb le tudja reagálni, illetve ugye tudja is, hogy hogyan reagáljon ezekre a szituációkra. Főleg ugye jön a nyár, érdemes nagyon odafigyelni a hőgutára, az még mindig probléma,
probléma, hogy az emberek nem tudják, hogy a kutya nagyon könnyen túlmelegszik, nem hagyjuk őt bent az autóban, ez ugye érvényes tényleg az utazásra is. Nagyon oda kell figyelni a hűtésükre, mert ők csak a talpukon, a pocakjukon egy kis részen, és a fülük belsején és a nyelvükön keresztül tudnak izzadni, úgyhogy ezért könnyen túlhevül a testük. És akkor még visszatérve arra, hogy mondjuk hogyan tudjuk otthagyni máshol a kutyusunkat, tényleg érdemes erre odafigyelni, hogy mindenféleképpen megfelelő embert válasszunk, onnak is van egy beszoktatási része. Még hogyha azt mondjuk, hogy családon belül is helyezzük el, akkor is érdemes megszoktatni a kutyust, és megtanítani neki, hogy nem fogja otthagyni örökre a gazdi, visszamegy először csak a rövidebb időre. Minden résznél egyébként nagyon fontos a fokozatosság elve, hogy nem várom el a kutyustól, hogy már egyből 10 napra otthagyom, hanem először csak 5 percre, 10 percre, és akkor így növelem, illetve én még azt szoktam kérni a gazdiktól, hogy nálunk így hozzanak egy saját illatú ruha darabot, az úgy veszem észre, hogy meg szokta nyugtatni a kutyusokat. Ez a tapasztalat, úgyhogy azt így ajánlom, hogy bárhova mennek, a saját illatú pólót, bármit, ruhaneműt, azt vigyék kutyussal együtt. Nagyon sok információ elhangzott, úgyhogy szerintem még lesz egy nyári beszélgetés is. Köszönjük szépen ezt a sok infót, és hát tényleg nagyon-nagyon oda kell figyelni a kutyusokra tavasszal is. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm szépen a meghívást.